Talán erre a napra igaz a leginkább. Látványban az idén sem volt hiány. A vetélkedők napját elsősorban a családosok részére szervezték a rendezők. Játékvezető Péter Attila volt, aki hiánytalanul gondoskodott arról, hogy egy percre se legyen üres járat a show műsorban. A bemutatók sokaságából láthatnak most összeállítást, melyben közreműködtek a Gyöngyösi BMX és Gördeszka Egyesület tagjai, élükön Tóth Károllyal, 4-szeres BMX világbajnokkal. Meghívott vendég volt még Maksa Zoltán humorista, valamint az Európa-bajnok és világbajnoki bronzérmes magyar aerobik csapat, a Pécsi Sasok.